Vannak ilyen ünnepi furcsa pillanatok, mint az október 23-a, amikor kihirdetik a köztársaságot, Szűrös Mátyás a parlament erkélyéről, és ez már én nem tudom, hogy milyen információs csatornán, de elterjedt. Mi tárgyaltunk pont egy valami közlekedési vétséget a PKKB-n, a Pesti Központi Kerületi Bíróságon, és akkor megjött ez a hír, és akkor egymásra néztünk, és a bíró, az ülnökök, az ügyész, védő, meg a vádlott, és a megidézett tanúk kivonultunk a Kossuth térre, végighallgattuk a köztársaság kihirdetését Szűrös Mátyástól, ott a ilyen standnál lehetett kapni nemzeti színű keretben magyar közlönyt az alkotmány, a módosított alkotmányról, azt megvettük, mindenki összetekert, ezt visszamentünk és folytattuk a tárgyalást. Ez például egy olyan emlékkép, ami megmaradt.